Martinez, büntető. Martinez arra várt, hogy eltalálják a lábát, és a jelek szerint ezt megtette Uzomá. Hát, ott eltalálta Uzomá. Inkább megtolta a lábát, Martinez pedig engedelmesen esett. Az tény, hogy nem a labdával találkozott Uzomá. 11-es csapatnak lehet a vendégek. Nincs nagy harmónia a honvéd játékosok között. Martinez rúgná a büntetőt, Vécseit már elküldte onnan Lanzafame, és Martinezt is elzavarná. Rosszitól kér segítséget ebben, de alig hanem azt mondja Rossi, hogy beszéljék meg egymás közt. Martinez kap közben sárga lapot a játékvezetőtől, mert nem végzik el a büntetőt. Hát ezt egészen elképesztőnek tartom, egyszerűen hihetetlen. Mindkét játékosnak van sárgája, a tűzzel játszanak egyébként. És ez kiállítás, kit állítanak ki. Piros, Lanzafame, Martinez tapsolja meg. Ilyet életemben nem láttam, és gondolom nem vagyok ezzel egyedül. Még lehet, hogy verekedés is lesz belőle, mondjuk olyan volt már Angliában néhányszor, de ahhoz Joey Bartont kéne leigazolni, hogy egy ilyet Magyarországon is láthassunk. A gólszerző tehát kiáll, viszont növelheti előnyét a Honvéd, és most már Martinez elveszítette a riválisát maga mellől, most már biztos, hogy ő rúgja. ...52. perc, Martinez berúgja. Épp láttam még Lanzafamét, aki hátrasandított az öltözőbe vonulván. Nyugtázta, hogy Martinez berúgta.